Hát akkor arra kérnélek, hogy először a nevedet mondd el, légy szíves, tehát ne a Pákót, hanem a rendes nevedet. A rendes nevem Lapite Oludája, Babánindé Oluwatoyin Alapite. De ez most komoly vagy vicc? Ez komoly. Ez a neveket kaptam az édesanyámtól, amikor megszülettem. Hát elég hosszú volt, érdekes, de én szeretem. Hány éves vagy, Pákó? Hát most leszek a 35. 35? Aha. Hát fiatalabbnak nézel mindenféleképpen ki, és ahogy bulit csináltál itt ma este a Gardenben, ez nagyon jól. Hogy érezted magad ezzel a közönséggel? Hát el kell, hogy mondjam, itt a Horomhegyesen, itt a Atlantis diszkóban, én nagyon jó éreztem magam, nagyon nagy buli volt. Én azt mondom, hogy hát ekkora buli, hát már nagyon régen csináltam, akárcsak a Magyarországgal is, és ebből is látszik, hogy tényleg itt a Horomhegyesen itt ember tényleg tudna bulizni, tudna piázni, és igyetek el, itt kibaszott jó csajok vannak. Ez el kell, hogy mondjam. Magyarországon milyen bulik van részed? Hát abszolút teljesen más a buli, mint Magyarországon. Hát a Magyarországon kicsi látosan nyomják, mint itt a Szerbiában. Itt Szerbiában én bármikor, akármikor nagyon szeretni idejönni, és bulizni, és jó érezni magam, mert tényleg én is itt vagyok a buliba, ahol engem is bármikor engem megtalálhatom, most is, és nagyon érzem magam, és nem is szeretne haza menni, mert lehet, hogy itt fogom tölteni legalább 2-3 napot, mert annyira jó a buli. Még egy kérdésem van hozzá, Facebookon megtalálnak-e téged az emberek, és hogyha igen, akkor hogy? Milyen név alatt? Hát a Facebookon, jó, amely ilyen kérdés van, hogy tudom, én voltam Facebookon, de már kitöröltem magam, csak azért, mert túl sok a csajok, és úgy gondolom, hogy ki kell törni magam a Facebookról. Egy kicsi szünet van, és akkor most jelenleg nem vagyok a Facebookon. De hát sajnos, nem. Nehéz ez elhinni, de ez így van. Köszönöm szépen. Én is köszönöm szépen, és további jó bulizás mindenkinek. Csá.